Rendesen kapaszkodjál, ez az. Úgy kell, az egyiket fogd meg. Úgy. Hát próbáld akár átcsúszni, akár úgy, mint a Tarzán. Akkor kapaszkodjál, úgy. Nem biztos, hogy bírod, úgy lépkedjél, ez az, tökéletes. Ez az. Ahogy bírod, úgy mész át. Igen. Nem tudom, azt szerintem már nagyobbaknak való az a pálya. Ahogy. Karabiner le. Aztán ott van pont az, aki... Nem, az a közelebbik. Oda. Ahogy. Tökéletes. Megint oda pattintsad be. Ahogy. Ez az. És akkor megint az egyiket kipattintod. Hát azért, hogy csinálod, azért néztük. Hát ő megy tovább oktatni a többieket. Nem marad. Na, ez most tökéletes. Úgy. Csúszást kellett volna fölvenni. Hát csúszást, azért hoztam a kamerát, csak ott hagytam a táskába. Francba. Na, ez érdekes lesz. Hát nagyon. Igen. Ez a faj is érdekes. Az biztos, hogy az érdekes lesz. Itt alatta kéne átbújnod, vagy ottan van, ott nincsen, arról nem tudsz, akkor erről tudsz. Alatta bújsz te is, ez az, térdedre vigyázz, és akkor oda becsatolod, ez az. Nem úgy, ez az. Tudom, hogy nem könnyű. Segítek. Most ezt valahogy ki kéne csatolni. Úgy. Most ez a fás. Ez a legnehezebb. Pihensz egyet? Nem? Jó. Ez az. Ingadozik mi? Én látom, alig tartod magadat. Érdekes? Tök szuper. Ez az. Teli lábba, úgy, nagyon jó. Na, ott van, régi Duna, mindjárt Dunába landol. Nem tudok megállni.
állok? Úgy. Az egyiket csatoljad ki. Várjál, hogy állok? És mindjárt ez már a vége. Nem szabad. Ó, de kicsi ez a hely. De kicsi. Még nem lehet elférni. De pici. Így csak a picik bírnak átmenni. Én 100%. A felsőt elvállaltam volna. A fölsőt? Hát én mondtam, hogy a nagyobbik pályát vegyük. Nem tudom, hogy ilyen a Szerintem lehet ezt még egyszer átmenni. Ha még egyszer veszünk egy jegyet. Szerinted itt lehet szülinapot tartani? Szülinapot? Hát biztos. És vége is. Átmentél az egészen, tök jó. Azt úgy valahová csatold be. Szuper! Adok puszit, mert ügyes voltál. Jó van. Kész. Az egyiket azt ráteszed. Igen, de várja, a másik az fönt van, ezen rajta van? Biztos? Oké. Az ujjad az nem ér le. Jó van, jöhetsz. Tökéletes. Jó volt? Nem bírsz visszamenni, mert főfelé megy. Jó volt? Aha. Tetszett? Jó van. Na milyen? Közben jöhetek? Én addig nézem ezt, hogy kipattintsam a távolibbat. Tessék? Azt nem mered? Akkor én átmegyek előtte, majd jössz utánam, jó? Lengőhíd. És ilyen magasan vagyunk. Azt add, de szuperül néz ki. Tessék? Hát majdnem, de nézd meg, vannak arra még magasabbak. Arra. Egyenesen, ahol a többi fiú megy, látod? Igen. Jobban, csak nekem nagyobb a lábam és nagyobbat tudok lépni. Tökéletes, látod milyen jó megy ez neked? Nem kell lenézned. Úgy. Természetet nézed, ne le, mert akkor baj. Úgy. Úgy. Látod, hogy megy az neked? Szuper. Itt van, már felén vagy, és nem is ijedtél meg. Úgy, ne nézzél le. Ez az. Úgy. Na, már itt is vagy, figyeld. Közben én is nézem, hová lépek. Itt most lassan, mert át fogsz lépni, úgy. Teljes lábbal lépjél. Tökéletes. Na milyen volt? Ha? Szuper volt, nem?
Jó élmény volt? Hm? És nem is ijedtél meg? De! De meg ijedtél? Milyen magasan vagyunk. Hát magasan vagyunk, figyelj milyen magasan vagyunk, azt a mindenit. És milyen libegő az egész, nem? De ott a legfölül. Tessék? Lenni ott a legfölül. Az biztos még érdekesebb. Na menjünk. Tökéletes. Már Feliné vagy. Szuper! Úgy, kicsit rázd le a kezedet, hogyha elfáradsz. Nagyon jó. Tökéletes. Nézzük, milyen ügyes vagy. Már végig is fogsz jönni rajta. És te gyorsabban jöttél át, mint én. Te ez nagyon szuperul megcsináltad. Ez nagyon szuper. Ez volt szerintem a leghosszabb. Nem tudom, de szerintem ez volt a leghosszabb. Na milyen volt? Menj. Na várjál, már meséld el, milyen volt? Jó.